Welcome to the Daily Guidance Meditation Podcast with the Realized Master. These meditation talks were recorded during intensive spiritual retreats with Master Sirio. Therefore, they might contain some specific teachings and wisdom for life to be taken into consideration. Each recording begins with a mantra to bring you into a favorable condition for the inner journey. This initial mantra is followed by a brief talk in which the process of meditation is explained to you. After the talk, keep meditating at least for 15 minutes, and if you like it, continue increasing the time by and by as you proceed. So now you are left with nothing else to do but close your eyes, relax, listen, and let meditation happen. By looking at the beautiful face and listening to the dun or the sound current, a szépséges arcnézve és a hangfolyam hangját, a dunt hallgatva, I get the print of the master. Megkapom a mester lenyomatát.
your delicious words and the sweet voice a te édes szavaid és a te ízletes szavaid és édes hangod put an end to the burning of my heart. Véget vetnek a szívem lángolásának. By this sentence, Sadhguru Kripal shows us the way of tells us about the appropriate way of having the Master's Darshan. Ezzel a mondatával Kirpál mester leírta, mi a megfelelő módja annak, hogy megkapjuk a Mester Darshanját. When we look into the Master's eyes and we become fully focused, fully attentive, then the sound begins to sound itself. Mikor a mester szemébe tekintünk és összpontosítunk, akkor a hang elkezd hangzani. Because it is just a natural process. When the attention becomes fully focused, then we can hear the sound very clearly. Mert ez egy természetes folyamat. Ahogy a figyelmünk teljesen összpontosul, nagyon tisztán elkezdjük hallani a hangot. Even without closing our ears. Anélkül, hogy becsuknánk a füleinket. And darshan is something that really activates this sound current. A darshan valami olyan, ami igazán aktiválja ezt a hangfolyamat. So be attentive when you have darshan, listen and you will hear the sound current. Tehát legyetek figyelmesek, és darshan közben figyeljetek arra, hogy meghalljátok a hangfolyamat. And of course there are degrees and degrees of hearing or listening to the sound current. És természetesen vannak szintjei és szintjei annak, hogy halljuk a hangfolyamat. Maybe just something very faint, very low, or it may be something so loud that goes deep into all of your being. Ez lehet valami nagyon halovány, nagyon halk hang, vagy valami olyan erőteljes, ami mélyen behatol a lényünkben. And when you hear it like this, and when you have the darshan with all your longing, with all of your attention, then this imprint of the Master is stamped into your deep soul. És mikor így módon figyeltek a darshanra, akkor a Mester lenyomata mélyen a lelketekbe vésődik. As I said yesterday, you get this deep impression into your psyche. És ahogy tegnap is mondtam, ez a mély benyomás mélyen ott lesz a tudatotokban. And then if you listen to this satsang with this attitude, again as Master Kripal puts it here, és megint csak, hogyha ezzel a hozzáállással hallgatjuk a satsangot, ahogy Kirpál mester itt mondja, of course, the way he describes it here is the way he experienced it, he lived it with his master. Természetesen ez a mód, ahogy leírta, ez az, ahogy ő megtapasztalta és megélte ezt az ő mesterével. That's how he listened to his satsang. Ez az, ahogy ő hallgatta a mestere satsangját. By considering that his voice, his words were very delicious. Figyelemmel arra, hogy az ő hangja és az ő szavai nagyon ízletesek. And that his voice was very sweet. És hogy az ő hangja nagyon édes volt. So, his words and his voice could end the burning that he had in his heart. Így hát a mesternek a szavai és hangja véget vethettek a szív lángolásának.
Therefore, if we listen to the satsang of the Master with this attitude, so much of our burden will be taken away. Így hát, hogyha ezzel a hozzáállással hallgatjuk a Mester Satsangját, oly sok levétetik a terheinkből. The path is what it is, but the way we live the path, the way we feel it, is what makes a difference. Az ösvény az, de ami számít, ami különbséget tesz, az a mód, ahogy megéljük. If we don't give any consideration to the path and the teachings, then for us it will have no importance. Hogyha nem vesszük számításba a tanításokat és az ösvényt, akkor az jelentéktelen lesz számunkra. In that case, we are the very unlucky ones. Ebben az esetben mi nagyon szerencsétlenek vagyunk. If we have great consideration and we understand it as the most important thing of our life, then satsang, darshan, acquires such an incredible meaning. Hogyha nagyon is számításba vesszük, akkor igen szerencsések vagyunk, és akkor a darshan és a satsang hihetetlen jelentéssel bír a számunkra. But this happens if we have this understanding that when we are listening to the Master words, we are listening to God talking to us. De ez csak akkor van, ha a hozzáállásunk az, hogy mikor hallgatjuk a Mester szavait, akkor Isten beszél mi hozzánk. And when we look into the Master's eyes, we are looking into God's eyes. És mikor a Mester szemeiben nézünk, Isten szemeiben nézünk. If we have this understanding, then we will give such an importance, we will give such an attention. És hogyha ezzel a hozzáállással végezzük, akkor ennek hatalmas fontosságot és jelentőséget adunk. And this will work for us, then this will be very effective. És akkor ez működni fog a számunkra, és nagyon hatékony lesz. So it all depends on us, on how we feel, on how we consider all of this. Így hát ez rajtunk múlik, hogy hogyan érezzük ezt, hogyan vesszük ezt számításba. In actuality, we should consider the all of life as a manifestation of God. Az egész életet úgy kellene vennünk, mint Isten megjelenését. And we should relate to any tiny or big thing of life with this attitude that we are dealing with God all the time. És az élet minden kis és nagy dolgához így kell viszonyulnunk, hogy mindig Isten dolgaival foglalkozunk. But even more when we relate to the Master, then we should really understand that we are dealing with God. És még ennél is jobban, amikor a Mesterrel van dolgunk, akkor Istennel van dolgunk. Because it is true that God is manifested everywhere, but much more in the Master. Mert igaz az, hogy Isten megjelenik mindenhol, de még jobban a Mesterben. So it all depends on our attitude. Hát ez mind a mi hozzáállásunkon múlik. The path may be a diamond, may be pure gold, or maybe just dirt. Hát az ösvény lehet gyémánt, vagy tiszta arany, vagy lehet egyszerű piszok. If we consider it as a diamond or as gold, it will make us wealthy. És hogyha úgy vesszük, hogy ez gyémánt vagy arany, akkor ez gazdaggá tesz bennünket. If we consider it as dirt, it will make us dirty. Ha úgy vesszük, hogy ez piszok, akkor piszkossá fog tenni bennünket. So we have to choose the way we want to live it. Így hát meg kell választanunk azt a módot, ahogy megéljük. We have to choose what we want to become. Meg kell választanunk, hogy mivé akarunk válni. It all depends on us. Ez mind rajtunk múlik. So also this meditation is going to be effective or non-effective according to the way we relate to it. Tehát ez a meditáció is maga akkor lesz hatékony, vagy nem hatékony. According to how we do it. Ahogy hozzáállunk, attól függően, ahogy végezzük.
If we sit with this understanding that now I'm going to talk, now I'm going to meet God, then all of our being will be shaken. Hogyha ezzel a hozzáállással végezzük, hogy most Istennel fogok beszélni, Istennel fogok találkozni, akkor megráznak bennünket. Once I read about the life of a holy person who, whenever he was going to sit in meditation, he would sweat 2-3 shirts fully and had to change them because he felt, he understood that he was going to meet God. Olvastam egyszer egy szent emberről, aki amikor a meditációját végezte, 3-4 váltásruhát kellett kicserélnie, mert annyira izzadt, mert azzal a hozzáállással állt neki, hogy most Istennel fog találkozni. So if you sit with this attitude, then the meditation is going to be such an effective something. Így hát, ha ezzel a hozzáállással láttok a meditációhoz, akkor ez nagyon hatékony valami lesz. But if we sit like somebody without a spine, then what's going to be? De ha csak leülünk, mint valaki gerinc nélkül, akkor mi lesz? So we have to sit like a rock, very steady, very still. Így hát úgy kell ülnünk, mint egy szikla, nagyon szilárdan, nagyon egyenesen, nyugodtan. Like a statue. Mint egy szobor. Completely still, completely focused. Teljesen nyugodtan, mozdulatlanul, összpontosítottan. And we have to keep our simran going on all the time. És végeznünk kell a szimránunkat folyamatosan. While our gaze keeps staying fixed still in the center. Mi alatt tekintetünk rögzül a középpontban. And with the most humble and devoted attitude, we want to pray to our beloved Sadgurus to please shower their grace upon us. És a legalázatosabb, legodaadóbb hozzáállásunkkal imádkozunk Sadguruinknak, hogy záporozzák ránk áldásukat.